nem ide tartozik, és csak tényleg néhány másodperc, csak hogy ti is tanuljatok az én hibámból. Szerettem volna erről egy külön videót is csinálni, de mivel már megoldódott a probléma, ezért úgy voltam vele, hogy egy külön videót nem, de azért néhány mondatban azért szeretnék beszélni róla. Feltörték a YouTube csatornámat, vagyis inkább pontosítva a Gmail-es fiókomat, ami ugye a YouTube csatornámhoz is tartozik. Pár napja arra keltem, hogy nem tudom elolvasni az e-mailjeimet, újra be kell, hogy jelentkezzek, pedig azért ilyet nem szokott csinálni. Hála az égnek azért újra be tudtam jelentkezni, de az e-mailjeim egy másik e-mail címre voltak átirányítva, ezt telefonon még nem láttam, ezt már csak gépen láttam itt legfelül. Hála az égnek azért sikerült megoldani a problémát, és ez amúgy 3 napig ment. Reggel, amit megláttam, hogy volt egy új bejelentkezés a fiókomba, azonnal jelszót változtattam. Azt hittem, hogy minden rendben van, most már akkor nyugi, egyszer megtörtént, még egyszer nem fog, de este úgy szint megtörtént, ilyen 1-2 óra körül, amikor én már aludtam. Tudják ők, hogy mikor kell ezt csinálni, és ezt mondom 3 napig így ment, majd egyszer csak semmi, mint hogy elvágták volna. Hiába változtattam jelszót, 2 lépcsős, minden szarba volt állítva, egyik megoldás se ért semmit. Amint megváltoztattam, másnap éjfélkor újra feltörték. És azért is mondom el a velem történteket, hogy ti legalább okuljatok ebből az esetből, nagyon vigyázzatok az adataitokra. Nem olyan világban élünk, mint mondjuk 5 vagy 10 éve éltünk, hogy még akkor se kaptál be egy vírust, hogyha nem volt vírusírtód. Pedig amúgy nem is töltöttem le az utóbbi napokban semmit, csak sima PDF-eket, Adiról olvastam pár könyvet, szóval nem is értem, hogy hol, még mindig nem tudom az okát, újra formáltáltam az egész rendszert, az egész gépemet újra raktam, most már talán jó lesz, de tényleg tanuljatok az én hibámból, mindenre jobban figyeljetek oda, ne nyissatok meg semmi olyan dolgot, ami furcsa, angolul van, vagy tört magyarul, vigyázzatok. Jobb félni, mint megijedni. Olyan rég volt már ez a sorozat, hogy már szinte nekem hiányzott az, hogy szétnézzek a neten, és jó kis kamu, vagy épp hitelesztelmes videókat nézdegessek, és ebből hoztam most nektek is párat. Fontos elmondanom, mert azt látom, hogy még mindig nincs egy tiszta kép a fejekben, hogy én ezeket a videókat csak úgy mutatom be, mint hogyha igazak lennének. Mindegyik videóról nekem is megvan a saját véleményem. De ez nem rólam szól, ez a videósorozat rólatok szól. Videókat mutatok nektek, és mindenki eldönti, hogy igaznak titulálja az adott tartalmat, vagy sem. Ez erről szól. És csak hogy ne húzzam tovább az időt felesleges sorokkal, kezdjünk egy gyengébb videóval. Az alábbi TikTok profilra főként cipőbemutató videók kerülnek fel, és mint az látszik, a videók megtekintése sincs az egekben. Azonban van egy bejegyzés, amely kimagaslik a többi közül. A legutolsó videón már több mint 1,1 millió megtekintés van, alig pár nap alatt. Hát ezt a videót nézzük meg a következő percekben. Egy magát hajtó tricikli. Hát nem mindennapi látvány, az is biztos. Főleg úgy, hogy nem ül rajta senki. A látottak után nekem több gondolat is kavarog a fejemben, de én nem akarok senkit sem befolyásolni. Nektek mi lenne az első gondolatotok, ha egy magától mozgó triciklit látnátok az utcán? Kinéztek az ablakon, és egy bicikli gyerek nélkül hajtja saját magát. Hát biztosra veszem, hogy sokan azt sem tudnák, hogy most köpjenek-e vagy nyeljenek, viszont a megoldás az nagyon, de nagyon egyszerű. Vagy várjunk csak? Mégsem. Siroka István TikTok profilját már nagyon sokan küldtétek nekem, hogy legyek már olyan kedves és beszéljek róla. Nézzem meg, mutassam be a videókat. Hisz ő egy magyar ember. Nem egy külföldi csatornáról van szó, minden, ami ezekben a videókban történik, az talán lehet, hogy a szomszéd faluban történik.
és mindenki nagyon közel érzi magát a látottakhoz. És mint az itt is látszik, hát nem semmi, ami ebben a házban történik. Itt vagytok folyamatosan? Itt vagytok? Mit akartok? Ó! Ez meg micsoda? Á! Jó! Rendben, oké, és figyeltétek! Ti nyertetek! Jó? Csak ki szeretnék menni, nagyon félek, jó? Csak ki szeretném hagyni a házat! Jó? Békével menj el utána, te is légy szíves! Jó? Ó! Ezt a videót már majdnem 1 millióan látták. Hát igazából nehéz bármit is mondani mindarra, ami történik. Először a hűtő nyílik ki, majd kiesik belőle a ketchup és a majonéz, majd amikor István azt mondja, hogy én csak el szeretném hagyni a házat, akkor még ráadásként a kuka is megmozdul. Hát tényleg ez valami nagyon durva. A következő pár napban nem is történt semmi. István már azt hitte, hogy ez a valami tényleg elhagyta a házat. De egy hét múlva a Sirokai család már nem csak a házban, hanem már az udvaron sem érezte magát biztonságban. Már egy hete nem történt semmi, ki akartam jönni a teraszra, csak a telefonomért jöttem vissza. Ezért. Senki nincs az udvarban. Legalábbis bízok benne nagyon. Na, ilyet még nem is láttam. Hány óra? 17 óra, akármennyi van, délután. Itt nincs se zöld ruhás ember, se szerkesztés. Mutatom, sem motor. Csak a középső. Ugye az előző videóban is látszott a triciklis esetnél, hogy általában ezek a gyerekjátékok kelnek életre. Persze ennek is megvan az oka. De látszott ebben a videóban, hogy itt nem csak szélről van szó. A fák és a másik hinta sem mozog. Még egy kicsit sem. Az udvaron sem látszott, hogy lett volna valaki a közelben, bárki, aki mondjuk megmozgathatta volna a hintát. Szóval csak is István tudhatja, hogy itt mi történt. És sajnos az ő elmondása szerint mind a mai napig történik is. Most megláttalak? Ott vagy a sarokba. Még betegen is itt szórakozol velem? Ott állsz? Ó! Na gyerünk, mutasd magad! Lát! Jó. Okés. Nem baj, nem megyek innen sehova. Itt fogok állni. Na, igen. Ott vagy az ablak mellett a játszósarokban, látlak? Ott vagy. Még ha néha tényleg úgy is tűnik, hogy még maga a videó készítője is nevet vagy jól szórakozik a történteken, attól még nem biztos, hogy mindaz, amit ezekben a videókban látunk, azoknak nincs semmi köze a valósághoz. Bár, és hogyha engem kérdeztek, akkor nekem határozott véleményem van a videók hitelességéről, de mivel ez nem az a sorozat, amelyben leleplezzük ezeket a videókat és a logikai buktatókat, ezért most csak azt mondom, és tudom, hogy ez a válasz sokatoknak nem fog tetszeni, de a videók hitelességéről maga István nyilatkozik a legutóbbi videójában, igazvallomás címmel. Szóval, hogyha bárkinek is kétsége van a látottakat illetően, akkor nézzen szét István TikTok profilján, és hogy azt csak az X-aktákban mondani szokták, az igazság oda át van. Csak a középső mozog. A hidegrász. Na jó, én most innen elmentem. A következő videót alig 2 napja posztolta ki egy felhasználó a Redditre, és nagyon hamar szét is terjedt. Sokan úgy fogalmaznak a kamera felvételét látva, és ezzel én is egyet tudok érteni, hogyha valahogy el lehet képzelni a szellemvilágot, akkor az valahogy így nézhet ki.
Valami egészen hátborzongató az, amit a felvételen látunk. Olyan, mintha, és ez lehet, hogy egy kicsit erős lesz, de olyan, mintha egy szellemházaspár sétálna az utcán. Hátrébb, mint hogyha egy férfi alak lenne, elől pedig olyan, mintha egy görnyet öregasszony sétálna. Tudom, hogy ez csak egy aféle belemagyarázás a részemről, de nekem tényleg ez volt az első gondolatom, amikor megnéztem ezt a videót. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy ti mit gondoltok a látottakról. Lehet, hogy csak egy rosszul beállított kamera eredményezte ezt a képet, vagy tényleg valami olyannak lehetünk a szemtanúi, ami merőben írná át a világról alkotott képünket. Döntsétek el ti. Az alábbi YouTube csatorna Midwest Ghost Hunter névre hallgat, és találtam egy nagyon hiteles videót ezen a csatornán, a Mosolygós Jack szellemének megidézése címmel. És ezt a videót szeretném most én nektek bemutatni a következő percekben, szerintem baromira érdekes. A történet úgy kezdődik, hogy az alábbi fickó, aki nem árulja el a nevét, és csak úgy hivatkozik magára, mint a szellemvadász, ezért én is csak úgy hívom majd őt a videó hátralévő percében. Szóval a szellemvadász úgy dönt, hogy meglátogat egy temetőt, ahol a helyiek szerint több furcsa dolog történik. Fekete árnyékokat látnak éjszaka a sírok között, valamint éjszakánként olyan, mintha egy ló vágtatna a temetőben. Tudnélik ugyanis, hogy az egyik herceg ide temettette a harci lovát még a 19. század végén. És innen nézzük a videót. Is there anything you'd like to say? I've got a red light in my hand. It's a microphone. It'll record your voice. What? What? Én nagyon tisztán hallom, hogy tényleg olyan, mintha ezt a hangot egy ló adta volna ki. Ez alapján lehet, hogy tényleg igaz az a városi legenda, miszerint a hajnali órákban egy ló szelleme vágtat a síremlékek között. Hát ezek alapján nagyon úgy tűnik. Ezek után a szellemvadász arról számol be, hogy látott egy árnyékot, egy fekete emberi árnyékot, aki mintha bement volna az egyik kriptába. Az emberünk ezután úgy dönt, hogy hát oké, akkor csinál pár vakus képet, hát ha sikerül lekapni valamit. És ami ezután jön, arra még talán ő sem volt felkészülve. Whoa! What the f? Oh my! Oh my! Just caught a face! Holy! Oh my god! Dude, I just caught a face in there! Hát nem hiába hívják őt Mosolygós Jacknek. Ezen a képen is olyan, mintha a kamerába vigyorogna. És persze lehet azt mondani, hogy csak belelátjuk az arcformát. De ami ezután következik, arra még nekem sincs magyarázatom. Jack, if you can hear my voice, I know you're here. Tap on this window. Tap on it just like this. I don't know, guys. It seems like he's gone. A kopogás az szinte egyértelmű. De vajon kikopogott egy üres kripta belsejéből? Tényleg Mosolygós Jack lenne az, aki ráadásul még egy fotón is megjelent? Hát valami hihetetlen, ami ebben a videóban történik, ezekre tényleg nincs magyarázat. Vagy mégis? És az egész csak egy jól megjátszott színdarab? Döntsétek el ti.
ő itt Curtis, aki szabadidejében elhagyott helyeket, vagy épp szellemjárta helyeket vizsgál meg, jár körbe a barátjával és egyben társával, Nathannel. Ez esetben most egy skanzenbe, falu múzeumba látogatnak el, ahol a helyi idegenvezető és egyben tulajdonos körbevezeti a srácokat, és azt mondja, hogy nagyon sokszor tapasztaltak már furcsa dolgokat ezekben a régi házakban. Az egyik gyerekcipő, amit mindig a babágyon hagynak, az folyamatosan leesik a földre. Olyan érzésük van, mintha valaki állna mögöttük néha. Esténként azt hallják, mintha valaki sétálna a padláson vagy épp a lépcsőn. És azért is vetik bele magukat a szellemvadászatba a fiúk, mert azt hiszik, hogy ez az a hely, ahol van értelme forgatni. Mert itt nagy esélyük van arra, hogy lekapjanak valami természet felettit. A nyomozást az egyik olyan házban kezdik a srácok, ahol bizonyítottan meghalt egy John nevű bácsi. A ház korábbi tulajdonosa. Light it up if you want us to stay. It wants us to stay. It just lit up. Alright. Light it up if you're John. Is that what his name is? Yeah, John. It just lit up. It just lit up. I seen it go. That's incredible. Make it go full lights if you're here still with us. Light it up. Go full lights with it. Full lights. All the way around. It just went up. Tudom, hogy sokan nem hiszik el mindazt, amit mondjuk most látnak. Én is többször kapok támadást a saját videóimra, miszerint ez csak egy nagy kamu. És nem tudom, hogy ezek a srácok kamuznak-e. De azt tudom, hogy én is tapasztaltam már hasonlót, és én tudom, hogy az nem volt kamu. Tudom, hogy ilyenek megtörténhetnek. Viszont, mint mondtam, azt már nem tudom, hogy ez a videó megjátszott-e vagy sem. Tény, hogy a K2 megvilágítására is léteznek trükkök. Viszont ezek a srácok nagyon nagy tisztelettel állnak a témához, és nem hiszem, hogy csak a vicc kedvéért csinálják és töltenek el napokat és vásárolnak profi eszközöket csupán a vicc kedvéért. Szerintem ők ennél komolyabbak. Viszont az is lehet, hogy csak megvettek engem kilóra. A hitelességükkel, a szerénységükkel és a komolyságukkal. Segítsetek nekem a döntésben. John. Is that what his name is? Yeah, John. It just lit up. It just lit up. I seen it go. A szokásomhoz híven, és mint ahogy az ebben a sorozatban lenni szokott, jöhet újra az a bizonyos, ahogy csak én nevezem, lényforma. A most következő anyag egy olyan felvétel lesz, amit egy kamerán találtak az arra tévedt túrázók. Találtak még egy sátrat, gyógyszereket, zseblámpát, egy kocsit, majd ugye egy kamerát, amelyen ez volt az utolsó felvétel. A készítő azóta sem került elő, a nyomozók is tele vannak kérdésekkel, nem tudják, hogy vajon mi a franc történt aznap este. Deschutes, Oregon. Well, close to Bend, Oregon. But I brought the 8-person tent, or the 6-person tent. I haven't pulled this thing out in a long time, so I thought first of the season I should pull that out, give it a go. Sun is setting. But sun's setting, it's about 8 o'clock. Should be dark out here in less than an hour. I haven't been woken up by these goddamn noises. Yeah, you can hear it. It's up from that side. Sounds right outside the tent. There's something right out. That can't be. That gets up. Let's mess around with the rocks out there. Jesus Christ. Leave me alone!
flashlight. Now I can't see a goddamn thing outside this night vision. Jesus Christ. Chased me off. Now I'm wandering the goddamn darkness. Az anyag szerintem magáért beszél. Még a forma is nagyon szépen kivehető. Egy magas valami, hosszú karokkal, hosszú lábakkal, és ez szerintem egy kicsit sem hasonlít egy emberre. Bár sokak szerint ez csak egy hajléktalan, de szerintem, hogyha ez a felvétel valóban igaz, akkor bármiben fogadnék, hogy ez, amit a képen látunk, ez nem egy hajléktalan. Több elmélet is született már arról, hogy vajon ki lehet a kamerás fickó. És ezek azok a személyek, akik ugyanabban az időben ettől az erdőtől nem messze tűntek el, és mindmáig tele van kérdésekkel az ügy. Viszont nekem már csak egy kérdésem van. Hogy nem tudták a nyomozók megállapítani a felvétel készítőjének a nevét? Hisz hátrahagyta a pénztárcáját, az iratait, a jogosítványát, sőt még a kocsiját is, és rendszám alapján le lehetne kérdezni a tulajdonos nevét. De az is lehet, hogy csak azért nem mondják meg a rendőrök, hogy ki a kamerás fickó, hogy ne lehessen a felvételt egy kicsit sem igaznak titulálni. Hisz ezzel konkrétan bebizonyosodna, hogy hát élnek a földünkön más, furcsa emberhez hasonló lények. És azért valljuk be, hogy az ő létezésük merőben borítaná fel a társadalmunk rendszerét. Vajon ebben az esetben egy kamu videóról, vagy egy bizonyítékról van szó? A választ rátok bízom. Én nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, ha esetleg vannak olyan videóitok, amelyeket szeretnétek látni ebben a sorozatban, akkor azt küldjétek el nekem e-mailben vagy Discordon. Még egyszer nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, mindenkinek további szép estét és napot kívánok. Találkozunk egy következő videóban. Addig is, sziasztok!